Sziasztok! Itt vagyunk Chongqingben, Kína megavárosában, amit cyberpunk városnak is szoktak, illetve 5D nyomtatott városnak is mondani, mégpedig ezek miatt az épületek miatt. A város több mint 32 millió lakossal rendelkezik, a közigazgatási területekkel együtt, azonban ők nem széltében terjeszkedtek, hanem hosszában, és hatalmas nagy felhőkarcolókat építettek. Azonban ez a város csak este mutatja meg igazi arcát, úgyhogy tartsatok velünk és nézzük meg, hogy mit rejt ez a kínai megaváros. Elsőre talán úgy tűnhet, mintha Szingapurban lennénk, a Marina Bay-nél, azonban ez még mindig Chongqing, ahogy a turisták mondják, vagy Chongqing, ahogy a helyiek emlegetik. És amit itt láttok, az a krisztál, ami 300 méter hosszan terül el, és összesen 8 toronyból áll, hatalmas, és ez egy mérnöki csoda, hogyha lehet így fogalmazni. És föl fogunk menni most a tetejére, és megnézzük a kilátást, gyertek! A város az már most is nagyon nyüzsög, azonban igazi arcát csak este fogjuk majd látni. Természetesen majd este is magunkkal fogunk titeket vinni. Amúgy tegnap érkeztünk meg, Pekingből jöttünk a gyorsvonattal. Egy körülbelül 7 órás utunk volt, 1700 kilométert tettünk meg egészen idáig. Itt már jóval jobb idő van, olyan 20 fok körül van a hőmérséklet. És amikor megérkeztünk, azért már egy picit örültünk neki, hogy nem kell akkor most olyan nagyon felöltözködni. És szembesültünk azzal a problémával, hogy nem működött se a Visa-kártyánk, se a Maestro kártya, úgyhogy itt jegyet kellett vennünk, mert csak ez a UnitPay nevű dolog működik. És egészen ide bejöttünk, itt a mögöttem látható egyes vonalnak a végállomásáig. Ez a Khao Tianmen megálló, és itt landoltunk bent a Raffles City-nél, ahol van ez a hatalmas nagy vízszintes felhőkarcoló. Azért ez is tök jó, hogy itt vagyunk rögtön bent a városközpontban, a félszigeten, vagy egy ilyen kis kiszögellésen, 2 folyó között. Ezt majd, hogyha felmegyünk oda a felső bárba, akkor fogjátok majd csak igazán látni, hogy melyik 2 folyó találkozik itt. Majd beszélünk erről is. Marha nagyok a méretek. Azt mondják, Kínának ez az egyik legőrültebb városa, és mi ezért vagyunk itt, és megkóstoljuk majd azt az ételt, ami innen származik, a hotpotot. Na, szóval az általunk földszintnek hitt részről most megyünk lefele, hiszen hogyha itt az hiszed Chongqingba, hogy te a földszinten vagy, akkor tévedsz. Most megyünk le egészen ide a folyónak a szintjére. A 4. emeletről jövünk le, most vagyunk már a 2-on, és még egy emeletet le kell mennünk. Lehet, hogy először ki fogunk menni a folyónak a partjára, és akkor utána pedig felmegyünk akkor oda a Skywalk nevezetű, kis kristály nevezetű hotelba vagy bárba. Itt vagyunk a folyóparton, nem is ide indultunk, hanem oda a tetőre, de most már, ha itt vagyunk, akkor most már megnézzük. Hatalmas, nagyok a terek. Hú, de félelmetes innen felnézni. Azt a kutyafáját neki. Hú! Nagyon jól néz ki. Itt vagyunk, most jelenleg, ahol van a vörös csillag. Mivel is mással, mint vörös csillaggal jelölik, hogy itt vagyunk. Itt látszik igazán a szintkülönbség, és sokszor 5D nyomtatott városnak is szokták nevezni. Látjátok, hogy miért. Itt például legalul meg lehet figyelni, hogy a folyó partjánál az épületek, mondjuk nekik van 20 emelete, és ott még csak hátul a 10-től kezdődik mondjuk az épület. Ez azért van, mert hegyes, tagolt nagyon a terület, és ezért említette a Merci is, hogy mivel a terület behatárolt és már be van építve, ezért széltében nem, viszont felfele lehet építkezni. A városnak a történetéről annyit, hogy több mint 3000 éves múltra tekint vissza, mert az ókori Kínában is fontos település volt.
főleg a stratégiai elhelyezkedése miatt. A hegyek és a Jangtse folyó miatt természetes erődnek számított, és nehéz volt megtámadni. A második világháború alatt ideiglenes főváros lett, amikor Japán megszállta Nankingot, és a kínai kormány Chongqingba menekült. A várost brutális bombázások érték, gyakorlatilag folyamatos légitámadások alatt élt, mégsem omlott össze, tehát túlélő város. Most megyünk fel, mi csak a kilátó részre szeretnénk menni, az 100 yuanbe kerül, hogyha pedig meg akarjuk csinálni a skywalkot, az 198-ba kerül, az azt jelenti, hogy az épületnek konkrétan a tetején tudsz egy biztosító kötéllel végig sétálni. Biztos, hogy nagyon jó élmény, de mi most csak szeretnénk megnézni a kilátást. Ez is milyen futurisztikus, hogyha ide bejössz. Úgy van már eleve a design megcsinálva. De gyorsan megyünk felfele. Micsoda? Megérkeztünk. És akkor itt vagyunk fent. Nagyon hamar felértünk. Van egy kis kert itt fölül. Be is dugult a fülünk, rohadt gyorsan jöttünk. És akkor megnézzük itt ezt az egészet. Itt, hogyha valaki félne oda kimenni, akkor itt is lehet sétálni, itt is vannak bárok, és itt is vannak ingyen használható, sőt, hát azt hittem, hogy ingyen használható, Alipay-jel használható távcsőd, ez ilyen digitális. Ahogy itt minden ebben a városban, minden olyan modern, tehát mintha új lenne. A metró is teljesen újnak tűnt, amikor jöttünk, meg voltunk lepődve tegnap, hogy milyen jól néz ki, meg milyen modern az egész. Futurisztikus, tiszta, igen. Tehát annyira tiszta, hogy az aluljáróban konkrétan ilyen finom, friss illatot, ilyen felmosás utáni illatot lehetett érezni. A hotelszobánk is teljesen modern, azt most megmutatjuk nektek gyorsan. És egyébként az épület az 250 méter, nem pedig 250 emeletből áll. Menjünk akkor ide a külső részre ki. Ide ki lehet átsingózni, mindenhol biztosítva van, szóval kiugrani nem lehet, meg leesni. És oda nézzetek, ezt a látványt nézzétek. Ott voltunk lent az előbb. A várost a köd városának is szokták nevezni, illetve a levegő is sokszor szokott szennyezett lenni sajnos. Ez annak köszönhető, hogy akármerre elnézünk, mindenhol hegyek vannak, ugye ezért is van ennyi felhőkarcoló, és hogyha nem elég szeles az idő, akkor ide is nagyon könnyen beragad a smog, illetve a felhők. És valahol itt megy el a repülő fölöttünk. Nézd csak! Ott repül. A Merci az már ide kiácsingózott. Rá kell húzni a cipőre Merci ezt a felhúzza a izét, valamit, a lábára. és akkor csak úgy lehet ide kilépni. Hú, én itt be fogok kakkantani. Hát nem mondom, hogy nem félek. Ez nagyon durva. Le kell küzdeni. Húha. Nagyon fura érzés itt sétálni. De nagyon jó, szerintem megérte ide feljönni, hogy innen akkor megnézzük a várost, és utána pedig majd belevessük magunkat a forgatagba. És várjál, egyébként ők mindjárt indulnak. Nézd! Mert itt még hintázni is lehet. Kikerülöm őket. Hinta. Én ezt nem merném bevállalni. Szerintem nem tudják, hogy mire vállalkoztak.
végig csukva van a csajszínek, aztán nem meri kinyitni. Hát így hintázhatna a lakótelepen is. Valaki még fel is mossa ezt a padlót. Arra jó. Nem akarsz hintázni? Most nem. Biztos? Aha. Finom hinta. És ahogy megígértünk nektek, amikor ide feljövünk, akkor fogunk beszélni a folyókról is, a Jangtze-ről, ami Ázsia leghosszabb folyója, és Kína leghosszabb folyója is, ez a legjelentősebb, és Chongqing tette föl igazán ezt a folyót a térképre, hiszen itt van a város közvetlenül a folyó partján, én most a Jangtze folyóval szemezek konkrétan, és feltette a kereskedelmi térképre, nagyon sok hajó közlekedett rajta, több mint 6000 kilométer hosszú ez a folyó. És ugye mondtuk nektek, hogy a másik oldalon is folyik egy folyó, ahol az obszervatórium deckről le ki lehet nézni, az pedig a Jangtze-nek egy mellékfolyója. Az ázsiai neve a Jangtze-nak Changjiang, és nagyon jelentős, az egyik legjelentősebb, nem csak Kínában, hanem Ázsiában is. A Jialing folyó, ami a Jangtze-nek a mellékfolyója, annak pedig a kínai neve Jialing-Jiang. Ez egy ikonikus pont itt a város életében is, hiszen itt találkozik ez a két folyó, pont ide épült, és rengeteget tett a város a folyóért, és fordítva, szóval tényleg jelentős. Wonderful, you too. Szóval benn voltunk egy pékségben, itt van a neve, Ba, és akkor vettünk 3 darab ilyen kis virslis édes kenyeret, nagyon finom, illetve vettünk még egy ilyen kis virslis szendvicset, amit így fölvágtak nekünk. Azért, mert még nem reggeliztünk, és ez meg jól nézett ki. Addig, amíg odaérünk a helyre, addig ezt megesszük, de nagyon finom. Mi lenne, hogyha itt felmennénk? Nézd, milyen hosszú, vége láthatatlan lépcsősor. Közben itt tesznek az emberek. Egy kis útszéli kifőzde. Ezt lehet, hogy az ANT ezt mondjuk már bezáratta volna. Hoppá, kiesett a paprika. Olyan, mint a lángos. Nagyon good, very good. Nem találtuk meg azt a lépcsőt, amit jelzett a navigáció, úgyhogy most elmegyünk akkor másfele. De az a vicc, hogy gyalogra van állítva, gyalogmódra, és annak ellenére össze-vissza jelzi. Pedig írja azt is, hogy hol van lépcső, meg hol nincs. Itt van, szóval ezért nem értem. Itt kéne lemennünk? Itt van egy lépcső? Szerintem ezt jelzi. Hát akkor gyerünk. 670 méter lefele. Akkor gyerünk. Jól eldugták ide. Ennek nem tudom, mi az értelme. Hogy itt vannak a kukák, szelektív. Van fogantyú a tetején. De hogy tettek rá egy ilyen fogantyút egy kötélen. Tehát, hogy ennek mi az oka? Hogy te tele a kezed, akkor foggal így rá tudsz csimpaszkodni, és akkor nem kell letenned a szemetet, vagy nem értem. Értem én, hogy így lehet, hogy könnyebb kinyitni. Na, Merci, de mit mondasz? Lehet, hogy foggal nyitják? Szerintem az is előfordulhat. Innen beszélgettek? Az igen. Azért úgy itt lehet látni a lakásokban, hogy annyira azért úgy nem élnek jól szerintem. Hát ezen a részen legalábbis. De annyira eltérőek a városrészek. Mi úgy megörültünk ennek a mosógépnek amúgy a szálláson, mi is mostunk. Egy ideje úton vagyunk, és hát nyilván a helyünk az korlátolt. Szóval mi nekünk is most jól jött a mosás lehetősége. És ott lehet, hogy lefele kéne megint mennünk.
Hallod, gyere, megint lefele kell mennünk. Kérem szépen, erre. Még mindig lefele. Onnan jövünk fentről. Akkor itt a zebra. Menjünk akkor arra lefele. Na, megtaláltuk az utunkat. Össze-vissza mennek az utak. Össze-vissza. Következő challenge, hogy lehet a másik oldalra átmenni. Szóval nekünk még tovább kellene arra lefele mennünk. Szerintem. Közben ott a hídon, ott megy a metró. Az alsó szinten szigorúan. Ott voltál fent. Kb. A 75. emeleten. Végül is ezen az oldalon is eljutottunk oda, ahova el kellett, hogy jussunk. Ide nézz. Ott van lent. Ez az alapszint. Közben fölöttünk megy a villamos. Ugye itt vagyunk most pont a híd alatt. És nézzétek meg ezt a tradicionális épületet, ide rittyentettek ide a folyópartra. Itt is van rengeteg street foodos kis kajázóhely. Be lehet térni. Ahova pedig most értünk, úgy hívják, hogy Hongyadong, hatalmas többszintes épület együttes. Itt vagyunk a folyó partján, és ezek a házak egy régi stílust idéznek, amik régen cölöpökre épültek. Több mint 10 szint található meg itt az épületben, és már legalább 3 ilyen travel fotografi helyet láttunk, ahol beöltöznek a turisták, és akkor elmennek ilyen szép ruhába, hogy fotót készítsenek a városban, különböző helyszíneken. Ez nem egy ősi negyed, hanem ezt tudatosan építették így. Este egyébként még látványosabb. Milyen aprólékos munkával van kifaragva ez a faszerkezet itt. Nézd meg, mit rittyentettek ide maguknak egy rendes vízesést ide a házak közé. Kidíszítették szépen. És akkor itt van a tábla, hogy mi merre található. Itt van egy ilyen hotpotos kis installáció. És mi most fel kell, hogy menjünk a 11. szintre. Innen. Hát akkor gyerünk fel. Szóval elindultunk felfelé, és nézd csak! Erre itt végig megyünk föl. Ez a falépcső, vagy fakorlátú lépcső vezet minket fel oda, ahova mi igyekszünk most. Egy ilyen fenti térre. Ezt vettük észre, hogy ide felértünk egy köztes célállomásra, hogy ez mi. Erre még nem jöttünk rá. Nagyon fura szaga van neki. Mi lehet ez? Biztos, hogy valami kaja, de nem tudjuk. Mi ez? Valami penész van rajta? Nem tudjuk, hogy mi az, mami. Jó napot, elnézést, meg tudnád mondani, hogy ez micsoda, ez a fehér? Ja. Mao tofu. Szőrös tofu. Oké, szentje. Szőrös tofu. A kutyafáját neki, ilyet se láttam még. És ezek a mogyorók is, meg egy csomó kaját ezzel a mala chilivel fűszereznek, vagy csípősítenek meg, mert az is ilyen helyi különlegesség, hogy először zsibbaszt, utána pedig csíp. Ugye a má és a lá. A má az a szecsuáni bors,
És a lá meg a csípősség? Tehát először berúgja az ajtót, és utána kivégez. És akkor felértünk ahhoz a térhez, ahova a folyópartról igyekeztünk. Ami nekem nagyon szürreális látvány az az, hogy hordágyon itt tolnak ki egy embert. Ez most nem is mutatom inkább, mert hát nem tudom nem mutatni, mert itt is jön egy. Na, szóval a lényegben, hogy itt van egy kórház, és itt tologatják a folyosón az embereket. Főleg azért szürreális, mert ott a másik sarkon meg még ott sütögettek az árusok, meg ott árulták a portékáikat, és ahogy befordulsz, itt van. Tessék, itt is. Szóval ez nem egy olyan megszokott látvány, de ez hozzá tartozik. Ez pedig szójabab, szerintem. Igaz? Szerintem is, igen. Vagy hogy hívják azt? Tamarint? Vagy tamarint? Ugye, Tamarint. Hirtelen nem jutott eszembe. Mi csak eddig ilyen pépet láttunk a tamarintból, amivel szoktuk ízesíteni a kaját. Most meg itt van élőben. Én ilyen szőrös tofut se láttam még sehol sem. Hát én se. A helyiek egyébként mindent extra csípősen esznek. Szóval nekik nem elég az a lágy kis chili, ők extra csípősen szeretik. Ahol most vagyunk, ez egy teljesen átlagos térnek néz ki, mindenfele vannak üzletek, éttermek, stb. Emberek itt kóbályognak, viszont ami nem látszik az, hogy 20 emelet magasan vagyunk, hogyha csak így a térre nézel, viszont hogyha a hátsó épületeket nézed, akkor már rögtön feltűnik, hogy körülbelül így a 20. emelet magasságában vagyunk, illetve hogyha kijövünk ide az egésznek a peremére, ahol most sokan jöttek, ide jövök én is, jó? Akkor láthatjuk, hogy milyen mély. Ez is egy tipikus csungcsingi pillanat. Átmegyünk ezen a hídon az épületek között, eléggé félelmetes a látvány. Hogyha valakinek tériszonya van, akkor ne nézzen le. A híd túloldalán ki lehet ide is jönni. És innen is tök jó látvány tárul elénk, oda néz. Mennek lenn az autók. Most pedig ezután szeretnénk átmenni a hídon, és mutatunk nektek egy jó kis bráncsozó, reggeliző helyet. Reméljük, hogy nyitva lesz, és hát tényleg meg tudjuk mutatni. Autót hívni sem olyan egyszerű, mert a térkép nem tudja, hogy melyik szinten vagyunk, és az előbb, ugye itt vagyunk a 20. emeleten körülbelül, és az előbb ide a legalsó szintre küldte volna az autót, úgyhogy le kellett mondani, és ide kisétálunk, és akkor megpróbáljuk ide hívni. Hát, ha megtalálja a térkép. Itt szálltak be az előzőek, úgyhogy megpróbáljuk ide hívni. Közben takarítják az utat. Mindjárt jön. Egyébként az az érdekes, hogy a Didi applikáció, Itt a Didi. meg az e-map az össze van kötve, mégis az e-mappen mégis sokkal jobb árakat szoktunk kapni. Nihao! Hát a sofőrünket is megviccelte ez az egész utazás, mert egy ilyen alagútban vagyunk benne, és itt annyira nem érzékeli az internetet, meg a GPS koordinátákat ugye a telefon, és szerintem ő se tudja, hogy merre járunk. Valamiért az az érzésem. Olyan jó ez az applikáció, hogy útközben meg lehet változtatni az útirányt. Szóval, hogy elindultunk egy másik irányba, és észrevettük, hogy nem azon az úton akarna átvinni, és akkor utána pedig útközben megváltoztattuk, hogy azon az úton vigyen minket keresztül, ahol mi szeretnénk. És most itt vagyunk azon a hídon. Jelenleg a Yangtze fölött megyünk át. Ez a Kína leghosszabb és Ázsia leghosszabb folyója. A harmadik leghosszabb a világon.
Hú, egész ide lehoz minket, oda néz. Itt vagyunk. Oké. Oké, Sentje. Ide áthoztuk magunkat. Itt azért nem tudom, mintha már tök más lenne, nem? Igen. Más. Kevesebben vannak, több a kirakodó vásár. Hol van az a hely? Banana Branch. Hol a hely, ahova jöttünk? Hú, de jól néz ki az a másik oldal, srácok, ezt nézzétek meg. Az az oldal jobban néz ki, mint ez onnan, nem? Igen. Szerintem itt lesz valahol. Pekingi kacsa. Fölül. Oda néz. Peking. Wow. Pekingi kacsa, Chongqingba. Ez nagyon jó. És itt is van egy ilyen kis kézműves kirakodóvásár. Amúgy nem tudom, hogy kézművese, de tudjátok, az ilyen dolgok azok mindig úgy hívjuk, hogy kézműves vásár. Így lehet eladni. Ami szintén érdekességnek számít, hogy több mint 100 híd található meg itt a városban, az rengeteg. Ezt nézzétek, hogy milyen ötletes ez a korri. Hello, hi. No thanks. Bambuszokból. No thanks. No, thank you. Az a hely, amit kinéztünk, a Ott van banana. a banán. észre. Banana. Akkor gyere, menjünk. Csak a banánnak a végét Erre. láttuk, és akkor tűnt fel, hogy ott van. Akkor Ez a menjünk térkép fölfele. már megint megzavarodott. Kellően magasan van. Kellően jó a kilátás. Most akkor várjunk csak. Itt van. Hát még följebb, nem? Itt Vagy van itt lent, van? itt van. Itt? Aha, Ez itt a banán? aha. Banana branch. Inside no table, so There is no Okay. table? And can we sit here outside? no Here? table. Yes. Okay. Here is also fine for us. Okay. It's okay? Yes. Good. Alipay to Good, good. Thank Okay. you. Közben hoztak nekünk limonádét rögtön. Kínai új éves még mindig, és ott a másik oldalon, itt megy a felvonó, hiszen a folyó két oldalára felvonóval is lehet menni. Én nekem az a fantasztikus ötletem támadt most, hogy visszafele felvonóval megyünk. És tudod, hogy miért van felvonó? Mondja. Hát mert hogy régen nem volt híd, ez még nagyon-nagyon régen volt, és így jártak át az egyik oldalról a másikra az emberek a munkába. Szerintem ez is egy érdekes sztori lesz majd, hogyha oda megyünk, akkor majd bővebben is mesélünk róla, de most élvezzük itt ezt a kilátást. Igen, és legyen nektek is 2026-ra tüzes lovatok. Ide rá is van írva, hogy Happy New Year, és nem malacotok legyen idén, hanem lovatok. És ahhoz képest, hogy milyen sokan laknak itt ebben a városban vagy tartományban. Ahhoz képest persze nagyon sok a felhőkarcoló, meg itt nagyon sok ember tordódott föl egyszerre, de nincs az a brutál, őrjítő tömeg. Jó volt a kaja, úgyhogy ide gyertek el reggelizni, vagy pedig egy jó kis brunchra. És akkor most megyünk tovább a felvonóhoz. Nekem ami nagyon szimpatikus itt a helyeken az az, hogy nincsen az a kényszeres borra való adogatás, illetve borra való kéregetés. Ez nekem nagyon tetszik. Szerintem menjünk feljebb még, és akkor arra felett fogunk tudni menni majd a felvonóhoz. Bemész a bármilyen étterembe vagy vendéglátóipari egységbe, és odamész, kifizeted, és megeszed. Szóval nincsen az, hogy borravalót kell adni, és akkor rajta van a számla végösszegén. Legalábbis ez az eddigi tapasztalatunk nekünk, hogy rajta van a számla végösszegén, hogy na most akkor 10%, 20%, meg mit tudom én, hanem szépen ugyanúgy téged kiszolgálnak, és ugyanúgy foglalkoznak veled. Mobil aksik azok minden nagyobb városban vannak, úgyhogy nem feltétlenül kell mondjuk megvenni, hanem lehet bérelni is. Így kiveszed, és akkor egy másik állomáson pedig vissza tudod tenni. Nézzétek meg, hogy így szépen ez ilyen mobil csuános.
szépen árulja a dolgokat. Wow, oda néz. Legkomolyabb. Wow. Ez komoly cucc. Lehet finomabb, mint bármelyik ilyen elektromoson. Csecse. Sétálunk a felvonóhoz, egy csomó ilyen kis beülős kis büfé van itt. Szépen ide az utcára is ki vannak téve a dolgok. Ez például szerintem sertésbőr sertéslábbal, fölötte meg pacal. Amúgy nem néz ki rosszul ez a kis ilyen kocsonyás cucc. Azt is szeretnénk megmutatni egy olyan helyet, ami egy barlangrendszerben van, de ezt majd valószínű, hogy egy másik videóban fogjátok látni, hogy milyenek itt az ételek. Nagyon szeretik ezeket a jó zsíros sertéshúsikákat is. Itt is ilyen kocsonyai jellegű ételeket esznek, ezt mindenképp meg kéne szerintem kóstolni, amiben ezek ilyen jó porcos, kocsonyás dolgok vannak. És itt mindenhol amúgy ezek a sertés láb, meg köröm, meg ilyenek vannak. Adják, de azért, mert egészséges, tele van kollagénnel, és semmit sem akarnak, hogy kárba vesszen. Ez a régi hagyományokból megmaradt, hogy megették az állatnak minden egyes porcikáját. Ez pedig egyébként olyan, mint a lángos. Nézd meg, hogy pontosan úgy sütik. Ezt majd ide kiírjuk, hogy mi ennek a neve. De kb. Ugyanolyan, nézd meg. Itt kell átmenni. Még az illata is olyan. Igen, viszont van benne nekik valami zöld fűszer. Itt is van, nézd. Finom. Nagyon finom. Most ettünk. Köszönjük szépen. Itt lefele a lépcsőn a változatosság kedvére. Szóval én ezt a kaját, ezt is meg akarom kóstolni. Ezt megfogjuk, a hotpot az oké, de ezt, hogy ennek milyen íze lett, szerintem ez ha idegen, biztos, hogy kocsonyás lenne, de ez ugye meleg étel. This way? Here? Yes. Okay. Szetje. Mert amúgy a navigáció az jól jelzi. De mégis. És akkor most arra. De milyen jó itt a házak között közben bolyongani. Annyira érdekes ez a város. Ez katasztrófa, amúgy. És amúgy ez a Cable Car 1987 óta működik, és nagyon érdekes, tehát hogy akkor még sokkal kevesebb híd volt a folyón abban az időben, és nagyon nehézkes volt az átkelés a Yangtze-n. És azért találták ki, hogy így meggyorsítják egy picit a dolgokat, és felépítik ezt a felvonót. Közben nézzük itt oldalt, hogy milyen jól néznek ki ezek a kis csuánok. Oda néz, milyen jól néznek ki itt szépen. De finom! 10-be kerül négy kis husika, és azok a husikák, amit ott esznek, azok csirkebőr, kis fűszerrel, kis bőrös husi. Nagyon jól néz ki. Na jó, gyerünk tovább. Bőrös husika. És nagyon jó illata is volt. És ide értünk most gyalog a Cable Carhoz, azaz a felvonóhoz, ide is van írva. Eléggé mulatságos úton jöttünk ide el. Megvan a jegyünk, egy főre 30 yuan volt. Szerintem az tök jó ár, korrekt, ahhoz képest, hogy mit fogunk látni majd itt. Amúgy bementünk, és egyre többen lettek, de még szerencsé, hogy nem előttünk voltak sokan, akik vették a jegyet, hanem mögöttünk, úgyhogy mi most megkerüljük őket, és oda sietünk a felvonóhoz, mert hamarosan jön, és akkor átmegyünk a túloldalra. Szentse. Feltehetőleg szóltak, hogy jön a felvonó, úgyhogy menjünk.
Nem bánom, hogy itt most nem tudtunk kinézni, mert egy gyönyörű kilátású kávézóba ültünk, ugyanezt láttuk onnan is. És majd a felvonóval is ugyanezt Így van, a fogjuk felvonóval látni. úgy is látjuk. Itt a táska. Egy biztonsági ellenőrzés lesz. Megjött a tatyó. Fel kell menni lifttel. Ide ki van írva, hogy a waiting room az ugye a 6. emeleten van, mi most itt az első emeleten vagyunk. Ugye ez az emelet kérdés, ez relatív. Gyere, itt van, megyünk. Akkor ide bemászunk. Jihao! Jó. Ennyi. Szépen. És akkor mindjárt megérkezik a felvonónk, amivel át fogunk menni a Yangtze fölött. Érkezik. Először kiszállnak belőle, egy időpontban indulnak el, az egyik és a másik oldalon, és akkor miután kiszálltak belőle, akkor mi is szépen beszállunk, és akkor átbaktatunk a másik oldalra. Kinyílt Pandora szelencéje, először kiterelik az embereket, és akkor minket meg beterelnek. Lehet menni. Nem olyan nagyon hering. Oda néz, milyen szép. Ott voltunk lent azon a részen, itt a híd lábánál. Mi lehet integetni a másik felvonósoknak. Mindjárt jönnek, közben ott megy át a híd alsó részén mindkét irányba a metró. Nagyon szép. És nézzétek meg, hogy ott a hegy teljesen tele van. Be van épülve, csak a hegytető nincs. Most jönnek, lehet integetni nekik, kérem szépen. Ez is nagyon tele van. Hello! Jól elhúztak, mi? És innen is milyen jó látvány, oda néz, az a 8 torony, 8 toronyból áll, és a 9. pedig vízszintesen fekszik rajta. Jó magasra fogunk megérkezni azért, mit nem mondjak. És nézd meg, hogy ezek a házak, ezek annyira nincsenek jó állapotban már. Hú, de rozog állapotban van egyik másik. És közben pedig most érkezünk meg egy házba, ez is egy házba érkezik. Ott lent éttermek vannak, irodák. Ez legalább itt faszénen sül, szóval nem ilyen gázon vagy villanytűzhelyen, hanem korrektül, ahogy kell. Itt vannak a sertés dolgok. Szetje! Viszik a dinnyét, csak le ne essen. Kezét csokkolom. Azért jó felfele így cipekedik a Francegye meg. Jó meredek az út. Nem lehet könnyű. Kicsit nekem az az érzésem, hogy egy ilyen kis Bangkok beütése van, vagy Tájföld, amikor mentünk, és nézd csak, itt és itt a kofa szépen, itt főz az utcán, és itt vannak a különböző zöldségek, itt vannak a finom oldalas, orr, farok, van itt minden. A finomabbnál finomabb részei a tyúknak, kacsának, szív, itt tényleg minden van. Még fej is, meg ezek a jó porcos dolgok.
És most pedig itt vagyunk már a Jiafengbai Pedestrian Streeten, azaz a Jiafengbai sétáló utcán, és ott hátul van a Jiafengbai Monument, ami egy második világháborús emlékmű. Rengeteg ember van itt, viszont annyira széles és hosszú ez az út, hogy elenyészőnek tűnik a tömeg. Ezt úgy is szokták hívni, hogy a Chongqingi Times Square, úgy is néz ki, rengeteg luxusmárka van itt, rengeteg LED-fény. Amúgy nagyon jól néz ki, és mindenfele, akármerre nézünk, felhőkarcolók vesznek minket körül. És itt is van ez az emlékmű, ez a Jiafengbai emlékmű, és olyan kapcsolódása van a japánok felett aratott győzelemhez, hogy amikor a japánok Kínában itt a Chongqingi tartományt, illetve ezt a részt itt megszállták, akkor a kínaiak visszaverték a japánokat, és visszafoglalták a területüket, és akkor emelték ide ezt az emlékművet ide a Jiafengbai sétáló utca közepére. És a 45-ös kapitulációja után Japánnak győzelemként ünnepelték ezt a visszaverést. Most pedig sikerült megfejtenünk, hogy mi van ideírva itt a gyönyörű virágok között. Hát az van ideírva kínaiul, hogy sok sikert a ló évében. Itt ezen a részen sokkal több ember gyűlt össze, itt az emlékmű környékén, ami érthető is. Mindenki szeretné lefényképezni, és ilyen látkép tárul itt elénk. Hatalmasak ezek a felhőkarcolók. A 13-as metróvonalhoz igyekszünk most jelenleg. El akarunk menni még a folyó partjára, egy különleges megállót megnézni. Próbál most nekünk segíteni, hogy WeChat-tel tudna a Merci utazni, én pedig az Alipay-jel. Oké. I wait here when I need assistance. Thank you. Szóval megpróbáljuk akkor a Mercit a WeChat-tel utaztatni, engem meg továbbra is az Alipay-jel. Meglátjuk, hogy fog-e működni. De ez nagyon jó, hogy így megpróbál segíteni nekünk, csak csak most be kell regisztrálni, és nem értek semmit. Jelentem, sikeres volt a művelet, végre segítettek nekünk a WeChat-en a Mercinek megcsinálni. Merci WeChat-en utazik, én Alipay-en, szóval tök király. És akkor a szokásos szisztéma, szépen itt végigmegyünk, mint a birkák. Táskát ledobjuk. Én is érkezem. Wow, funkcionírt! Hát ilyen látvány tárul elénk a metróról. Nézzétek meg! Azért ez elég extra így, hogy itt megy fölötted a monorail. Hamarosan megérkezünk a Liziba állomásra. Most egy picit gyalogoltunk idáig, hogy láthassuk felülről is a metrókat, hiszen ez is egy fantasztikus látvány, olyan futurisztikus az egész, és azért érdekes ez az állomás, mert itt a metró a lakóépületen keresztül megy. Ezt a 2000-es évek elején álmodták meg, hogy ezt így fogják kivitelezni, és a 2005-ös évre pedig megvalósult ez a projekt. Állítólag nem olyan zajos, bár ezt kétlem. Szerintem azért biztosan hallják az ott lakók, hogy keresztül megy a lakóépületen egy ilyen hatalmas nagy szerelvény. Te mit gondolsz erről? És rezonancia biztos, hogy van. Tehát az akarva akaratlanul is jelen van, azt tuti, és igaz, hogy nem gyorsan megy be a szerelvény, ez a monorail a lakóházba, hiszen a lakóházon belül van ugye a megállója, viszont biztos, hogy akkor is kell, hogy valami rezgés keletkezz. Hát szerintem is biztos, hogy érzik azért az ott lakók, de lényegében nagyon látványos, és hozzátartozik ehhez a városhoz, illetve nem tudták ezt máshogy annak idején kivitelezni, és ez a megoldás született meg, ami a világon egyedülálló, és ezért jöttünk el mi is ide, hogy ezt megnézzük. Kettő különböző történetet hallottunk, illetve olvastunk erről az egészről. Az egyik az az, hogy itt már korábban állt egy épület, visszabontották,
és aztán ugye úgy építették fel, hogy már a metró megálló megépült, a másik pedig az, hogy a nulláról eredetileg az egészet úgy tervezték meg, hogy a metró megálló benne legyen ebben a bizonyos lakóházban. Közben ideértünk ahhoz a kilátóhoz, illetve folyóparti kis járdaszakaszhoz, ahol meg lehet nézni és videóra lehet venni, le lehet fotózkodni itt ezzel a konstallációval, nevezzük így. Szebbnél szebb és jobbnál jobb fotós pozitúrákat vesznek itt fel az emberek. Rengeteg ember gyűlik itt össze ezen a téren, hogy megnézzék az itt fönt található monorail állomást. Közben pedig besötétedett, úgyhogy most már hamarosan teljes pompájában láthatjuk a várost, ezt a cyberpunk várost. Picit még közelebb megyünk, hogy így pont szembe legyen a megálló. És akkor el is indult itt az egyik szerelvény az állomásról. Ez olyan szürreális látvány az, hogy egy lakóházból csak így elindul a cucc, a monorail, és mindjárt jön szerintem a másik oldalról is, és akkor az sokkal látványosabb lesz, ahogy látjuk, hogy behalad az épületbe a monorail. Közben pedig érkezik a következő szerelvény. Nagyon fel van díszítve, nagyon csicsás. És most, hogy nem sokára elhagyjuk Liziba állomást, így elérkezett az ideje az elköszönésnek. Tartsatok még velünk az elköszönés után, hiszen meg fogjuk mutatni nektek Chongqingnak az éjszakai fényeit. A következő részben pedig nagyon csípős lesz a hangulat, mondhatni máláérzés lesz, tudjátok, a má az a szecsuáni bors miatt, amikor berúgjuk az ajtót, a lá miatt, amikor pedig kivégezzük az ellenfelet. Szóval nagyon csípős lesz a hangulat. Hogyha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, ne felejtsetek el, hogy a kérdésetek van, vagy megjegyzésetek, akkor kultúrált formában ide a komment szekcióba tettetek ezt meg, és a következő részben is találkozunk. Bye bye, ciao ciao! Jön a komment, ezt így kell, nem úgy. Oké, haver, de mi nekünk ez így jó. Gyere velünk, a sztori mindig jó. Cseng a kolom, bevonosz, amíg